Szent vér, rózsafüzér, a védelemért. Szólítom a lelkemet. Szólítom a lelkemet. Szólítom a lelkemet. És szólítom a lelkemen keresztül a menny összes boldogát és szentjét, és a drága szűzanyát. És kérem, hogy imádkozzanak most velem együtt. Menedékért, védelemért, minden ártás és minden gonosz ellen. Felajánlom most imáimat. Kérem közbenjárásukat, segítségüket, és kérem az Úr Jézus védelmét. Hiszek egy Istenben, mindenható égi édesapámban, öreg Istenünkben. Hiszem el nem múló végtelen jóságát, atyai kegyelmét, a bűnök eredendő és örök bocsánatát gyermekeként. Hiszem Isten Atyám a szívbe írt örök isteni törvényeit, melyek életet adnak, az igaz úton tartanak és vezetnek. Hiszem a mindenek feletti isteni igazságot és az isteni rendet, az egyigaz Isten és az ember közötti örök és oldhatatlan szeretetet. Hiszem a Fiú békességét és irántunk való végtelen szeretetét, irgalmát és bölcsességét, a megtisztulás, a megigazultság és a hazatérés lehetőségét. Hiszem a lélek világát, örök létét, Istentől való eredetét és a vele való örök életet. Hiszek Isten Atyám szeretetében, Isten Atyám égi párjában, drága nagy boldogasszonyunkban, mindent adó égi édesanyánkban, Szűz Mária édesanyjában. Hiszem Isten Anyám gondoskodó örök jóságát és bőségét, mellyel elhalmoz minket. Hiszem mindenek feletti erejét és hatalmát a teljes teremtésben. Hiszek Jézusban, az én Uramban és Mesteremben, Mária egyszülött fiában, kivel beteljesítjük Atyám dicső terveit, ki fogantatott a Szentlélektől, született Szűz Máriától, élt, gyógyított, tanított és szeretett. Jézusban, aki érettem is Krisztussá lett, ki minden tévedésemért megfizetett, hogy visszatérhessek Atyám szerető közelségébe, hogy mindenkor gyümölcsöt teremjek örök dicsőségére. Hiszek a Szentlélekben, elhívásában, erejében, ajándékaiban és gyümölcseiben. Hiszem Isten kenetét, és nekem szánt talentumait, felhatalmazásait, melyek képessé és alkalmassá tesznek a kellő pillanatban mindarra, amiért Atyám elhívott engem erre a földre. Hiszem a Szent Szellem eljövetelét és beköltözését szívembe, Jézus ígérete szerint. Hiszem jelenlétét, pártfogását, barátságát, és hogy győzelemre vezeti az életemet. Hiszem Isten szövetségét, az egyetemes Anyaszent Egyházat, Isten igaz angyalainak, szentjeinek és boldogainak, szellemi vezetőim és felemelkedett mestereknek közösségét és támogatását, a jóság, a jó akarat, a tisztaság, a jó szándék, az öröm és az üdvösség győzelmét Atyám dicsőségére. Mi Atyánk,
aki a mennyekben vagy. Szenteltessék meg a te neved. Jöjjön el a te országod. Legyen meg a te akaratod. Miképp a mennyben, azonképp a földön is. Mindennapi kenyerünket add meg nekünk ma, és bocsásd meg vétkeinket, miképpen mi is megbocsájtunk az ellenünk vétkezőknek. És ne hagyj minket magunkra a kísértésben, de szabadíts meg a gonosztól, mert tiéd az ország, a hatalom és a dicsőség mindörökké. Így van, így lesz, így legyen. Üdvözl légy, Mária! Malasztal teljes! Az Úr van te veled! Áldott vagy te az asszonyok között, és áldott a te méhednek gyümölcse Jézus, aki növelje bennünk a Szent Vér tiszteletét. Asszonyunk Szűz Mária, Istennek szent édesanyja, imádkozzál érettünk, és árasd szeretett lángot kegyelmi hatását az egész emberiségre, a szenvedő lelkekért, most és halálunk óráján. Így legyen. Üdvözl légy, Mária! Malasztal teljes! Az Úr van te veled! Áldott vagy te az asszonyok között, és áldott a te méhednek gyümölcse Jézus, aki növelje bennünk a Szent Vér reménységét. Asszonyunk Szűz Mária, Istennek szent édesanyja, imádkozzál érettünk, és árasd szeretett lángot kegyelmi hatását az egész emberiségre, a szenvedő lelkekért, most és halálunk óráján. Így legyen. Üdvözl légy, Mária! Malasztal teljes! Az Úr van te veled! Áldott vagy te az asszonyok között, és áldott a te méhednek gyümölcse Jézus, aki növelje bennünk a Szent Vér szeretetét. Asszonyunk Szűz Mária, Istennek szent édesanyja, imádkozzál érettünk, és árasd szeretett lángot kegyelmi hatását az egész emberiségre, a szenvedő lelkekért, most és halálunk óráján. Így legyen. Dicsőség az Atyának, az Anyának, a Fiúnak és a Szentléleknek. Mi Atyánk és Anyánk, az univerzum szent teremtője, aki egy vagy velünk, s aki a szívünkben lakozol, tetteimmel akarom dicsőíteni a te neved. Országod általam, és bennem jöjjön létre. Akaratod, testem és szellemem által valósuljon meg. Testünk és szellemünk mindennapi erejét add meg nekünk ma, és bocsásd meg a mi vétkeinkért, ahogy mi is megbocsájtunk önmagunknak és minden létezőknek. Angyalaid által vezess minket a felismerés útján, mert tiéd az univerzum, mert te vagy a szeretet, te vagy a fény, és egy vagy velem mindörökké. Így van, így lesz, így legyen. Üdvözl légy, Mária! Malasztal teljes! Az Úr van te veled! Áldott vagy te az asszonyok között, és áldott a te méhednek gyümölcse Jézus,
aki szívének drága vérét hullatja ránk. Asszonyunk Szűz Mária, Istennek szent édesanyja, imádkozzál érettünk, és árasd szeretet lángot kegyelmi hatását az egész emberiségre, a szenvedő lelkekért, most és halálunk óráján, így legyen. Üdvözlégy Mária, marasztal teljes, az Úr van te veled, áldott vagy te az asszonyok között, és áldott a te méhednek gyümölcse Jézus, aki szívének drága vérét hullatja ránk. Asszonyunk Szűz Mária, Istennek szent édesanyja, imádkozzál érettünk, és árasd szeretet lángot kegyelmi hatását az egész emberiségre, a szenvedő lelkekért, most és halálunk óráján, így legyen. Üdvözlégy Mária, marasztal teljes, az Úr van te veled, áldott vagy te az asszonyok között, és áldott a te méhednek gyümölcse Jézus, ki szívének drága vérét hullatja ránk. Asszonyunk Szűz Mária, Istennek szent édesanyja, imádkozzál érettünk, és árasd szeretet lángot kegyelmi hatását az egész emberiségre, a szenvedő lelkekért, most és halálunk óráján, így legyen. Üdvözlégy Mária, marasztal teljes, az Úr van te veled, áldott vagy te az asszonyok között, és áldott a te méhednek gyümölcse Jézus, aki szívének drága vérével eltörli minden bűnünket. Asszonyunk Szűz Mária, Istennek szent édesanyja, imádkozzál érettünk, és árasd szeretet lángot kegyelmi hatását az egész emberiségre, a szenvedő lelkekért, most és halálunk óráján, így legyen. Üdvözlégy Mária, marasztal teljes, az Úr van te veled, áldott vagy te az asszonyok között, és áldott a te méhednek gyümölcse Jézus, aki szívének drága vérével eltörli minden bűnünket. Asszonyunk Szűz Mária, Istennek szent édesanyja, imádkozzál érettünk, és árasd szeretet lángot kegyelmi hatását az egész emberiségre, a szenvedő lelkekért, most és halálunk óráján, így legyen. Üdvözlégy Mária, marasztal teljes, az Úr van te veled, áldott vagy te az asszonyok között, és áldott a te méhednek gyümölcse Jézus, aki szívének drága vérével megújít bennünket. Asszonyunk Szűz Mária, Istennek szent édesanyja, imádkozzál érettünk, és árasd szeretet lángot kegyelmi hatását az egész emberiségre, a szenvedő lelkekért, most és halálunk óráján, így legyen. Üdvözlégy Mária, marasztal teljes, az Úr van te veled,
áldott vagy te az asszonyok között, és áldott a te méhednek gyümölcse Jézus, aki szívének drága vérével megújít bennünket. Asszonyunk Szűz Mária, Istennek szent édesanyja, imádkozzál érettünk, és áraszt szeretett lángot kegyelmi hatását az egész emberiségre, a szenvedő lelkekért, most és halálunk óráján. Így legyen. Üdvözl légy, Mária, marasztal teljes, az Úr van te veled. Áldott vagy te az asszonyok között, és áldott a te méhednek gyümölcse Jézus, aki szívének drága vérével megújít bennünket. Asszonyunk Szűz Mária, Istennek szent édesanyja, imádkozzál érettünk, és áraszt szeretett lángot kegyelmi hatását az egész emberiségre, a szenvedő lelkekért, most és halálunk óráján. Így legyen. Üdvözl légy, Mária, marasztal teljes, az Úr van te veled. Áldott vagy te az asszonyok között, és áldott a te méhednek gyümölcse Jézus, aki szívének drága vérével lángra lobbantja szívünket. Asszonyunk Szűz Mária, Istennek szent édesanyja, imádkozzál érettünk, és áraszt szeretett lángot kegyelmi hatását az egész emberiségre, a szenvedő lelkekért, most és halálunk óráján. Így legyen. Üdvözl légy, Mária, marasztal teljes, az Úr van te veled. Áldott vagy te az asszonyok között, és áldott a te méhednek gyümölcse Jézus, aki szívének drága vérével lángra lobbantja szívünket. Asszonyunk Szűz Mária, Istennek szent édesanyja, imádkozzál érettünk, és áraszt szeretett lángot kegyelmi hatását az egész emberiségre, a szenvedő lelkekért, most és halálunk óráján. Így legyen. Üdvözl légy, Mária, marasztal teljes, az Úr van te veled. Áldott vagy te az asszonyok között, és áldott a te méhednek gyümölcse Jézus, aki szívének drága vérével lángra lobbantja szívünket. Asszonyunk Szűz Mária, Istennek szent édesanyja, imádkozzál érettünk, és áraszt szeretett lángot kegyelmi hatását az egész emberiségre, a szenvedő lelkekért, most és halálunk óráján. Így legyen. Üdvözl légy, Mária, marasztal teljes, az Úr van te veled. Áldott vagy te az asszonyok között, és áldott a te méhednek gyümölcse Jézus, aki szívének drága szeretetéért osztatlan viszont szeretetet óhajt. Asszonyunk Szűz Mária, Istennek szent édesanyja,
Imádkozzál érettünk, és árasd szeretetlángot, kegyelmi hatását az egész emberiségre, a szenvedő lelkekért, most és halálunk óráján. Így legyen. Üdvözlégy Mária, malasztal teljes, az Úr van te veled, áldott vagy te az asszonyok között, és áldott a te méhednek gyümölcse Jézus, aki szívének drága szeretetéért osztatlan viszont szeretetet óhajt. Asszonyunk Szűz Mária, Istennek szent édesanyja, imádkozzál érettünk, és árasd szeretetlángot, kegyelmi hatását az egész emberiségre, a szenvedő lelkekért, most és halálunk óráján. Így legyen. Üdvözlégy Mária, malasztal teljes, az Úr van te veled, áldott vagy te az asszonyok között, és áldott a te méhednek gyümölcse Jézus, aki szívének drága szeretetéért osztatlan viszont szeretetet óhajt. Asszonyunk Szűz Mária, Istennek szent édesanyja, imádkozzál érettünk, és árasd szeretetlángot, kegyelmi hatását az egész emberiségre, a szenvedő lelkekért, most és halálunk óráján. Így legyen. Jézusom, szent véreddel most tisztára lelkünket, hogy neked szolgálhassunk életünk minden napján. Drága Jézusom, szent véreddel most tisztára lelkünket, hogy neked szolgálhassunk életünk minden napján. Drága Jézusom, szent véreddel most tisztára lelkünket, hogy neked szolgálhassunk életünk minden napján. Örök Atya, mutasd meg irgalmasságodat a világnak, Jézus Krisztus értünk ontott drága vére és szent sebei által. Jézusom, irgalmazd nekünk a jelen veszedelmekben, most tisztára minket drága szent véreddel, rejts el szent sebeidben, most és mindörökké. Így legyen. Kozmosz anyja, atya, te teremtettél mindent, ami a fényben mozog. Gyűjtsd egy pontba fényedet mi bennünk. Teremtsd most meg egységed uralmát, hogy a te egyvágyad a miénkkel cselekedjék, miképpen minden fényben, aképpen minden alakban is. Minden nap add meg nekünk, amire szükségünk van, kenyérben és szellemi látásban. Old ki hibáink szálait, melyek kötve tartanak minket, amiként mi is eloldozzuk azokat a kötelékeket, amelyekkel másokat tartunk. Egyesítjük a mennyet és a földet. Teljesítjük igaz célunkat, a szeretet hatalmát megcselekedni, mely korról korra megújul. Hittel és bizalommal megpecsételve egész lényünkkel megerősítjük mindezt. Abun de basmája, nék tásmá, tété melkútá,
Nahvé, Szevena, Akná, Döbesmá, Uppárbá, Halán Lachmá, Szimkánön Jammána, Vasvóklán, Hapén, Akná, Dafanán, Sváken, Hajabé, Úlateláne, Messiáne, Elpasszán, Mimbíse, Matál, Dela, Ki, Melkóta, Ó Hajlá, Ó Tisbútá, Lálam, Amin. Örök Atya, mutasd meg irgalmasságodat a világnak, Jézus Krisztus, értünk ontott drága vére és szent sebei által. Jézusom, irgalmazd nekem a jelen veszedelmekben, most tisztára minket drága szent véreddel, s rejts el szent sebeidben most és mindörökké. Így legyen. Köszönjük, hogy meghallgattak minket. Mi atyánk és anyánk, az univerzum szent teremtője, aki egy vagy velünk, s aki a szívünkben lakozol, tetteidben akarom dicsőíteni a te neved. Országod általam, és benned jöjjön létre. Akaratod testem és szellemem által valósuljon meg. Testem és szellem mindennapi erejét add meg nekem ma, és bocsásd meg vétkeimet, ahogy én is megbocsájtok önmagamnak és minden létezőnek. Angyalaid által vezess engem a felismerés útján, mert tiéd az univerzum, mert te vagy a szeretet, te vagy a fény, és egy vagy velem mindörökké. Így legyen.